No, van egy ilyen feladatsor, hogy AV 2021, alsó vonal 2. Nézzük meg ezt. Szintén hálózatos. Jó, az elejét nem olvasom föl, az minden feladatnál ugyanaz. Nyissa meg az alap PK fájlt. Itt van nekem. Hát alap 1, de nyilván valaki letöltötte a internetről. Többször is, és akkor kapott egy alap 1 nevet. Na, beállítom a packet tracert, hogy normálisan elférjek. Azt mondja, hogy érdekes, ezt a fajta nézetet felajánlja, a másik de hogy a Word-öt? Háttérben valakinél a kocsiba Cypress Hill ordít. Elnézést kérek. Mondjuk én szeretem, csak Dunaújváros szépségei. Na, csatlakoztassa az ábrának megfelelően a kapcsolókat és egyéb eszközöket az irodák és recepció elnevezés router megfelelő portjaihoz. Hát megnézzük, hogy mi a helyzet. Portszámokat nem ír a feladat. Tehát úgy kötöm be, ahogy akarom igazából. Jó, a routerekbe helyezzen el egy HWIC2T modult, routereket csatlakoztassa egymáson soros porton keresztül, az irodák szolgáltassa a 128.000 MHz-es órajelet, a portok 2101/8 és 2102/8 IP címeket kapják. Nézzük ezt az ábrát. Jó, így minden eszköz látszódik nagyjából. Már nézek egy topológia ábrát, és összekötök mindent, ami szükséges. Először is a DHCP szerver, az egy fordított bekötésű kábellel van bekötve. Azt mondja Fast Ethernet, itt meg mondjuk bekötöm a Gigabit Ethernet 02-be. Az, hogy melyik portba kötöm be, igazából csak akkor fontos, hogy ha megadja a feladat, hogy melyikbe kell. Ha nincs megadva, hogy melyikbe kell, bármelyik olyan tulajdonságú portba be lehet kötni. Azt mondom, hogy itt a Gigabit 01-et bekötöm a router Gigabit 01-ébe. Csak akkor mégis a DHCP szerver Gigabit 00-ba. Tehát itt, ha nem tudom, én megszoktam, hogy be van kapcsolva az, hogy látszódnak a port számok. Így. Options, Preferences, első oszlop közepetáján van Always Show Port Labels in Logical Workspace. Ezt én szeretem, ha be van kapcsolva, ez mindenkinek a saját igényei szerint állítja be. No, ha lefelé bekötöm a Gigabit 02-t, már csak azért így kötöttem be, mert mondjuk fölfelé így Gigabit 01 van, switch részéről is, router részéről is lefelé Gigabit 02 van. Router switch mindkét oldalon, és akkor a DHCP szerver felé meg a Gigabit 00. Én szerettem azt, hogyha úgy van bekötve, ha lehetséges. Nyilván végfelhasználói eszközöknél, amikor switchbe kötjük be, akkor nem, de hogy mind a két oldalon, mondjuk router vagy switch esetén, ugyanolyan portszámba. Már könnyebb megjegyezni, kicsit könnyebb áttekinteni. No, itt van egy fordított bekötés a két switch között. Bekötöm a Gigabit 01-be, meg itt is a Gigabit 01-be. A router és a switch között, tehát a recepció router és a switch között a Gigabit 02-vel. Mind a két oldalon. Jó, laptop majd Wi-Fi-vel csatlakozik, hát ezt már előkészítem azzal, hogy ugye laptopban alapból nincsen Wi-Fi. Kikapcsolom a laptopot, kihúzom balra a normál hálózati kártyát, belerakok egy Wi-Fi-s kártyát,
és visszakapcsolom a laptopot. Most ilyen alapbeállításokkal, ha a routeren is alapbeállítások vannak, akkor csatlakozni fog, de majd azt gondolom a feladat során módosítani kell. Csak hogy az is legyen meg, és még egy feladatunk volt, hogy ebbe a francos routerbe tegyünk bele soros portot. Ahhoz ugye le kell kapcsolni a routert. Hát eddigi feladatoknál, amikor csináltam feladatot, ide raktam az utolsó csatlakozóba, most ide első helyre rakom be. Jelentősége nincsen, más száma lesz a portoknak. Itt is lekapcsolom az eszközt. Itt is az első port. Üres helyre berakom. És visszakapcsolom az eszközt, és összekötöm őket soros kábellal. Mondjuk a Serial 000-t, a másik oldalon szintén a Serial 000-ba. Össze van kötve, össze van rakva a topológia ábra szerinti hálózat. Beállítva még nincs, de össze van rakva. Oké. Csatlakoztattunk az eszközöket, amiket kellett. A routerekbe helyezzen el HWC2 modult, ez megvolt. Soros porton keresztül csatlakoztattuk egymáshoz a routereket. Az irodák szolgáltassa az órajelet. Irodáknál config fülön, ugye Serial 000-ba kötöttem be, fölkapcsolom a portot, mert nem árt. Mindjárt adok neki IP címet, mégpedig azt mondja, hogy a 20, na, nem tudok írni, 21.01-es IP cím, per 8-as maszkkal, ezt automatikusan felismeri, és ez jó, ez a 8-as maszk, és az órajel az legyen 128.000, megvan. Jó. Beállítottam, azt mondta a feladat, állítsam be, én beállítottam. Másik oldalon fölkapcsolom. Hát az szolgáltatja az órajelet elméletileg, akkor meg kéne állnia, de mindegy, beállítom itt is 128-szer, inkább több helyen legyen beállítva, mint kevesebben. Baj nem lesz belőle. Azt mondja, hogy IP cím 20 1 0 2 R8-as maszk az jó. Oké, a két router között megvan kapcsolat. Nézem még egyszer. Nehogy baj legyen belőle. Elméletileg jó. Na, nézzük akkor. Itt lehet használni a másik kábelt is. Ezt most nem. Én ezt szoktam. Következő recepció gépei 127.33.100 0/24-es hálózati címtartományt kapják. Ezt a tartományt bontsa 3 hálózatra. Az első hálózatban, jó, nézzük meg a hálózat 3 részre bontását. Ugye ez az alap, amiből ki kell indulni. 127.33.100 0/24. Igazából 4 alhálózatra fogjuk bontani. Fel lehet ugye bontani 2-re, meg még azt 2-re, tehát összesen 4-re. De a 4 alhálózatból nem használunk csak 2-t. Akarom mondani 3-at, ez a feladat. A negyediket is ide föl fogom írni, de azt nem fogjuk használni.
Jó, hát az első alhálózat, ugye úgy osztjuk föl 4 részre, hogy először megfelezzük. Ahhoz, hogy megfelezzük ezt a megadott címtartományt, ezt a 127.33.100.0/24-et, az kell, hogy nem per 24-es lesz a maszk, hanem per 25-es. Azt pedig még tovább felezzük, tehát végeredményben nem per 25-es lesz a maszk, hanem per 26-os. Az első alhálózatunk tehát 127.33.100/26. Első cím, ami kiosztható, utolsó cím, ami kiosztható, ezt mindegyik alhálózatban meg fogjuk határozni. Első kiosztható cím ebbe a hálózatba 127, 100 pont, akarom mondani 127.33.100.1 per 26, és az utolsó kiosztható cím 127.33.100.60 per 26. A második alhálózatunk, ezt a részt így másolom, kevesebbet kelljen gépelni. A második alhálózatunk a 127.33.100.60 32.64. Jó, nem tudok számolni. Oké. Szóval utolsó cím nem 66, hanem... hogy mondtam ki az előbb 64-ből? 62. Bonyolult ez a matematika. 64-ből kivontam 3-at, és azt mondtam 66. Jó. Igen. Vannak bajok. Szóval van 2 az első alhálózatnál az utolsó kiosztató IP cím, második alhálózat 64/26-os hálózat, az első kiosztató IP cím a 65-ös lesz, az utolsó kiosztató IP cím az pedig a 126-os. A harmadik alhálózat az 128-as, 127.33.100.128/26. Első kiosztható IP cím ebbe a hálózatban a 129. Az utolsó kiosztható IP cím a 128 meg 64, az 180. 180. De nem megy ma a számolás. 128 meg 64, a 180, 192. Jó, nem bízok magamba. Na, Gáb, számológép. 128 plusz 64, ez 192, jó van. Szóval, következő hálózat, ez a 127, 33, 100. Fáradtan nem szabad nekiállni semminek. Szóval, a harmadik alhálózat az jó volt, az utolsó kiosztható IP cím pedig a 192 a következő hálózat címe egyel kisebb, annak a broadcast címe egyel kisebb, az utolsó kiosztható IP cím, tehát 191. 90, jó. És a negyedik hálózat, amit nem fogunk használni, de kiszámolom, bár már kétségeim vannak. 127.33.100.192-es hálózat, első kiosztató IP cím a 193-as, utolsó kiosztató IP cím a 254-es cím. Az utolsó cím 255-es, ez egy broadcast cím. Jó, tehát ez a 4 hálózat, ezt a negyedik hálózatot nem fogjuk használni, ezért kevésbé látszódjon valamiféle vagy más színnel, kék halvány színnel rakom ide.
Kiszámoltuk, de azt nem használjuk. 3 alhálózat kell nekünk. Itt van a 3 alhálózat. Ti is használjátok nyugodtan a számológépet a vizsga közben, mert mai nap, hát nem aludtam túl sokat, és ez most itt ki. No, felosztottuk 3 tartományra. Az első alhálózatba a szerver 0 kerül, a másodikba a switch 3, switch 0, switch 1, switch 3, igen. A harmadikba a váróterem wireless router. Ja, hogy ez most a jobb oldal akar lenni. Aha, és erről a szerverről beszél, nem a DHCP szerverről. Aha, szövegértés. Jó. Az alapértelmezett átjárók az alhálózatok kiosztható IP címei közül az elsőt kapják. Állítsa be statikusan a hostok számára az IP címeket és az alapértelmezett átjárókat. Recepció routerhez szerver 0 eszköz az irodák hálózatból legyen elérhető. Jó. Az irodák gépei DHCP szerver, DHCP konfigurálja VLAN. Állítsa be a laptopon. Vagy itt nem értem a koncepciót. Három a hálózatra, az első hálózatba a szerver 0 kerül. Oké, odáig meg vagyok. A másodikban switch 3. Switch 3 az a felső switch. Igen. És az alsó hálózat meg a... Igen. És nem kell VLAN-okat létrehozni. Hm. Hogy a szerver 0, és a váróterem wireless router, azt értem. De hogyha ezt két külön alhálózatba rakom, akkor kellene VLAN. Igen. Ugyanazon a porton 7 IP címet nem tudok beállítani. Márpedig ez szerint alapértelmezett átjárók az alhálózat kiosztható IP címei közül az elsőt kapják. Hát ezeknek az eszközöknek itt az átjáróra ez lesz. Ennek a routernek az átjáróra szintén ez kell, hogy legyen. Tehát
Valami gond van a feladattal, szerintem. Vagy belepakoljuk mindent egy alhálózatba, vagy VLAN-okat hozunk létre. Nem dupla VLAN, hanem sima VLAN. Per 8-as hálózat, oda rengeteg eszközt be lehet kötni. Azzal nincs gond. Hát szerintem itt el van írva a feladat. Szóval nincs elrontva valószínű feladat, hanem nehezebbre van állítva a feladat. Mint gondoltam. Gondoltam, több instrukció lesz hozzá, de akkor megcsinálom. Szerintem hogyan kéne lennie. Ehhez rajzolgatni fogok, azt mondja, nincs kitöltés, kell körvonal. Tehát van ez a rész, ez a switch 3-as rész, ez lesz egy alhálózat, van ez a rész, ez lesz egy másik alhálózat, és van a Wi-Fi-s, illetve hát a wireless routernek a belső hálózata, az lesz a harmadik alhálózat, ha jól értem. Három alhálózat, három VLAN, szerintem. Azt mondja, hogy ezt mondjuk elnevezem VLAN. Ez lesz a 10-es VLAN, ami kapja SV3 nevet. Lesz ez a VLAN, még szerintem a 20-as VLAN lesz. Ez lesz a szerver nevű, és ami erre felé, vagy hogy gondolja, hogy gondolt ezt a költő? Vezeték nélküli hálózatnál. A figurális védelem előtermel eszközön SSID legyen. Az irodák gépei között DHCP szerver fogja kiosztani. Az egy teljesen külön hálózat lesz, de akkor milyen IP címet állítok be itt? Az internetporton. A harmadik hálózatban wireless, wireless router. Akkor ez így önmagában az a harmadik VLAN, ami itt lesz összekapcsolva. Értem, és akkor a belső hálózat az megint valami belső hálózat lesz, ami ami a 10.0.0.0-as hálózat. Jó, hát csak kezdem érteni, mondom, fáradt vagyok. Az igen. Azt mondja, hogy akkor én ezt belerakom a 30-as VLAN-ba. Azt mondom neki, hogy Wi-Fi. Ez lesz a Wi-Fi felé. Jó. Akkor ugye ezen a routeren, mivel három különböző alhálózat van, ezt a Gigabit 02-es portot három subinterfészre kell bontani.
lesz egyszer gigabit 0,2.10, lesz a gigabit 0,2.20, és lesz a gigabit 2.30. Szerintem. No, ezt picit arrébb mozgatom. Alinterfészeket kell létrehozni. Egyik ahhoz a hálózathoz beállítva, másik a második hálózathoz, harmadik a harmadik alhálózathoz. Ja. Egyik fog tartozni ebbe az alhálózatba, a másik fog tartozni ebbe az alhálózatba. Nem emlékszem, hogy sorrend hogy volt, hogy ezt mondja, ugye. Az első alhálózatban szerver, oké. Akkor ez megy a szerverhez, ide. Ez az alhálózat. Ez a második alhálózat, ez jön a switch 3 felé, és a harmadik alhálózat megy a Wi-Fi eszköz felé. Annak is az internetportja lesz erre a hálózatra beállítva. A belső hálózat az meg a 10-10, akármicsoda. Jó, remélem a switchekkel nem kell távoli elérést, meg titkosítást, meg ilyeneket beállítani, mert már ez eleve elég sok idő. Jó, hát akkor én most azzal kezdeném, hogy amit legegyszerűbb beállítani, statikus IP címek. Aztán utána beállítjuk, hogy tudjanak egymással kommunikálni ezek az eszközök. Tehát itt az első alhálózat, az megy a szerver 0 felé, az kapja alapértelmezők átjárók, az alhálózatok kiosztható IP címek közül az elsőt kapják. Jó. Hát akkor mondjuk, ha ennek azt adom IP címnek, hogy 127.33.100.2, ez teljesen jó IP cím. Na mi a probléma? This is invalid IP address. Hogy most mi a probléma? Olyan címtartomány, ami nem használható? Vagy mi? Engedi? Nézzük megint. 127.33.100.6. Gondolom azok. Akkor ezt feltételezzük, hogy el van írva. Szerintem ez pont egy nem használható címtartomány, és azért károg. De mindjárt megnézem, biztos, ami biztos alapon. Azt mondja, hogy euró átváltási folyamat.
Loopback purposes, tehát loopback számára lefoglalt címtartomány, ezért nem használjuk. Ó, hát akkor mégiscsak van a feladatnak egy kis baja. De megoldjuk, tehát azt mondjuk, hogy nem 127, legyen 172 per akármicsoda. Ugyan maradnak, csak átírjuk. Szerintem, aki a feladatot csinálta, ott is egy elírás volt. Így, és ezeket a címeket már engedni fogja beállítani. Tehát olyan foglalt címtartományt akartunk volna használni, ami fenn van tartva bizonyos célokra, mégpedig loopback interfészeknek, loopback címeknek. Na nézzük, akkor ezzel a 172 pont, 33 pont, 100 pont. Most a szerveren vagyunk, első alhálózat, első cím majd a routeré lesz, második cím mondjuk a szerveré. Ezt már engedi. Per 26-os hálózatról van szó, per 26-os hálózatnak a maszkja, az a 255-255-192. Alapértelmezett átjárónk, az ennek az alhálózatnak az első címe lesz, ami a 100.1-es végződésű, és DNS szerver, nem tudom, ír a feladat. DNS szerver 8888. Jó, hát akkor a DNS szerver az a 8888. Jó, első hálózatba tartozó eszköz beállított. A második hálózat első eszköze PC6, IP cím beállítás. Átírom ezeket is, hogy nem 127, hanem 172. 170. Az igen. Kicsit megkukulta. Na most jó. 172. És itt is 172. Hát én ezt a címvizét nem is néztem. Gondoltam, hogy olyan lesz feladva, ahol nem megfelelő a címtartomány. Szóval 172.33.100. Ugye a hálózati címünk a 64, az első lesz a router címe 65, tehát akkor 66-tól osztogathatok IP címet. Alhálózati maszk 255, 192. Default gateway ebben a hálózatban 172.33.100.65-ös lesz, DNS szerver 8888. Második PC van 7-es IP címet kapja, alhálózati maszk 255, alapértelmezett átjáró a 65-ös, DNS szerver 8888. Harmadik PC ebbe a hálózatba. Hatvannyolcas végződésű cím, maszk 255, alapértelmezett átjáró 65-ös, 8888 a DNS szerverre, és akkor itt az alsó hálózatnál ugye lesz nekünk a routerünknek, ennek a Wi-Fi routernek az internet portja, amit most konfigurálni kell, tehát internet setup, azt mondjuk, hogy statikus IP cím, 172, 33, 100, 129-es lesz a másik router IP címe, ennek az IP címe pedig a 130-as.
Alhálózati masz 255, 255, 255, 192, alapértelmezett átjáró 172, 33, 100 és 129, DNS szerver az a 8888. És azt mondom, hogy mentés. Beállítottam kézzel ezeknek az eszközöknek, mivel a switchekről nincs, switcheknek is állítsak IP címet? Nem tudom most, hogy ez most. Adjunk-e neki IP címet, vagy ne. Nem adok neki IP címet, aztán majd kiderül, hogy kell később. Ugye alapból a switcheknek nem kell IP cím, anélkül is működnek, ha távolról el akarjuk ölni őket, akkor szoktunk nekik IP címet adni. Távoli eléréshez szükséges. Jó, akkor beállítom a routernek a portjait a megfelelő módon. Ezt csak parancsorból tudom megtenni. Vagyok a router nevű eszközben van on, és akkor enable configure terminal, vagy configure terminal, conft, és interfészeket fogok konfigurálni. Interfész Gigabit Ethernet 0/2.10. Az első alinterfészt konfigurálom, ami már megint elrontottam itt a feliratot, mert akkor ez lesz mondjuk a 20-as VLAN, ez meg inkább a 10-es VLAN, ha már sorrendbe akarok menni. Első alhálózat, második alhálózat, harmadik alhálózat, ezeket a számokat adom neki, tehát ha a 10-es VLAN, akkor ahhoz fog tartozni a Gigabit 02-es interfésznek a pont 10-es végződésű alinterfésze. Ahhoz, hogy ezen be tudjam állítani az IP címet, ahhoz először be kell kapcsolni az encapsulation.1q nevezetű parancsal, chat, az encapsulation, tehát ezt most magyarul nem fog eszembe jutni. Az a lényeg, hogy encapsulation.1q, utána be kell írni a VLAN számát, 10 IP address 172.33.100.1, hiszen ez az első alhálózatunk. Masztunk 255, 255, 255, 192. Megvan. Átmegyek a másik interfészre, pont 20-as alinterfészre, ott is bekapcsolom az encapsulation-t, de ott 20-as számmal, és beállítom az IP címet, ami 100.65 lesz. A második alhálózat első kiosztható IP címe. Megvan, átmegyek a harmadik alinterfészre, pont 30-ra, bekapcsolom az encapsulation 30-as sorszámmal, és beállítom az IP címet, ami a harmadik alhálózat első kiosztató címe, ami a 129-es lesz. És visszalépek, mondjuk egyből átléphettem volna magára a Gigabit 002-es interfészre, és fölkapcsolom ezt az interfészt, és ha ez fölkapcsolódik, a hozzá tartozó alinterfészek is fölkapcsolódtak. Igen. Na de. Jó.
Akkor következő lépés az, hogy a switcheket, illetve a switcheken létre kell hozni a 3 VLAN-t. Tehát, mivel mind a 3 VLAN átmegy. Ez átmegy, ez elég. Mind a 3 VLAN érinti mind a két switchet, mind a két switchen kell VLAN-t létrehoznunk, és én ezt így a VLAN adatbázisba kattingatásra megcsinálom. Tehát kell egy 10-es számú VLAN, annak a neve az lesz, hogy szerver. Lesz egy 20-as számú VLAN-unk, aminek az lesz a neve, hogy SV3, az megy a 3-as switch felé, és kell egy 30-as VLAN, ami megy a Wi-Fi felé, és azt a nevet mondtam neki, hogy ez lesz a Wi-Fi nevű VLAN. Jó, most már csak ugyanezt létrehozzuk a másik switchen is, bár igazából elég lenne a 30-as VLAN ide, de csináljuk meg mind a hármat, az a tuti. 10 az lesz a szerver, 20 az lesz a SV3, és 30 az lesz a Wi-Fi. Jó, mindkét switchen megvan mindegyik VLAN. Csánat, kaptam egy üzenetet a telefonon, és Messengerbe. Jó. Nézzük ennek az alsó switchnek, a switch 2-nek a konfigurációját. Switch 2-nél lefelé, ami megy a akármi felé, nem. Először beállítjuk a gigabit 02-t, ami a router felé megy. Gigabit 02-nek olyan portnak kell lennie, ami az összes VLAN-t átengedi, tehát trunk portnak kell lennie típusában. Jó. Megnézem, hogy megjegyezte a beállítást, megjegyezte. Oké. Okay. Az az összes VLAN-t átengedi. Szerver 0 felé, vagy milyen szerver nevű felé, szerver 0 nevű eszköz felé megy a Fast Ethernet 0.1-es port, arra access típusúnak kell lenni, és arra felé kell menni a 10-es szerver nevezetű VLAN-nak. Lefelé a VRT300N felé megy a Fast Ethernet 0.2, annak is accessnek kell lenni, és arra felé engedjük a 30-as VLAN-t. Fölfelé megy a Gigabit 01, hát mivel fönn csak a 30-as van, így igazából azt mondom, hogy a 30-as VLAN-t engedjük föl. Fölfelé. 30-as hülye vagy a 20-as VLAN van fölfelé, tehát csak a 20-ast engedjük fölfelé. De jó, legyen, így. 20-as. Bár engedjük föl az összes VLAN-t. Aztán maximum majdnem. Tehát ez most trönkport. Az automatikusan átállítja szerintem a Gigabit 01-es portját a másik router, vagy másik switchnek. Nézzük meg.
Nem állítja át automatikusan. Átállítom, ez is string port legyen, és akkor a fast ethernet 01, 02, 03, azok legyenek 20-as VLAN-ba. 01, 02, 03, 20-as VLAN-ba. Na nézzük meg. 20-as, 20-as, 20-as. Hát, felgyorsítjuk az eseményeket, mentek egyet. Megnézzük, hogy ki mivel tud beszélgetni. Tehát egy alhálózatban lévő dolgoknak kell tudni kommunikálni egymással, azzal nincs is gond. Két PC tud egymással kommunikálni fönn. Megpróbálunk a felsőből a szerverrel kommunikálni. Első field. Második successful. Ó, jó, akkor most már innen idefelé tudunk kommunikálni. Laptop még nincs beállítva, meg a belső hálózat nincsen beállítva, de mondjuk a routertől a switch felé, vagy mi a szerver felé, első fél lesz, másodiknak. Jó, hát a router az ilyen szempontból nem biztos, hogy szerencsés volt. Szerintem 129 a pont 30, itt pedig mit állítottam be IP-cén? 130/26. Jó, hát szerintem jó lesz ez, csak végfelhasználói eszközről kell majd kommunikálni vele. No, egyelőre így hagyom, szerintem ez most jól van beállítva. Tehát három alhálózat, három VLAN-t hoztam létre. Úgy állítottam be az eszközök IP címeit, ahogy a feladat mondta, hogy ez legyen az első VLAN-ba, vagyis hát az első alhálózatba. Ennek megfelelően egy alinterfészt hoztam létre a recepció routeren, ami ott tartozik. Második alhálózat itt fönn, beállítottam fix IP címekre az eszközöket, hiszen azt kérte a feladat. Annak megfelelően itt létrehoztam a kettes interfészt, vagyis hát 20-as sorszámú interfészt, de a második subinterfészt, ami a kettes VLAN-ba tartozó első IP címet kapta. Harmadik IP hálózat az a router és a másik router közötti hálózat. Azt beállítottam az eszköznek az IP címét, úgyhogy a hálózat második IP címét kapja, az első IP címét, ez a subinterfész kapja, az a 02.30-as, a harmadik subinterfész. Mindjárt megnézzük, hogy ez működőképes-e. Ugye routerről küldtem üzenetet szerver felé, ez nem volt annyira jó, vagy PDA kapcsolat, PDU nem volt túl jó, majd mindjárt megnézzük, hogyha a laptop, tehát hogyha be van állítva a Wi-Fi hálózat, meg a belső hálózat ennek a Wi-Fi routernek, akkor ez működik-e. Ugye itt az egyik alhálózat tudott kommunikálni a másik alhálózattal, tehát ott a routeren keresztül történt már a kommunikáció, úgyhogy ez elméletileg jó. A switchek portjait úgy állítottam be, hogy amelyik porton az az adott VLAN van, azt arra a VLAN-ra átállítottam. Ugye 10-es VLAN, 30-as VLAN, fölfelé pedig úgy állítottam be, hogyha szükséges, átengedje mind a három VLAN-t, tehát trunk portot állítottam be erre és erre, viszont a felső switchet úgy állítottam be, hogy az csak a 20-as VLAN-okat rendelje hozzá a megfelelő portokhoz, ahol eszközök vannak. Nem tudom, hogy gondolta a feladat készítője, mert mondjuk elég lett volna fölfelé is elengedni csak a 20-as VLAN-t, mert ja, lehet, hogy feleslegesen megbonyolítottam, de most ez így lesz, kész. Én úgy gondolom, hogy jó lesz egyébként. A váróteremnél jó, ezt most kihagyom, ez az 5-ös feladatot, ezt megjelölöm, hogy ezt kihagytam. Az irodákat is kihagyom, mert az már a másik oldal, mármint a másik oldal, a második oldal, ugye vagyok, másik oldal. Azt állítom be, amit még itt meg lehet tenni ezen a jobb oldalon. Konfigurálja a VLAN beállítását váróterem eszközön, az SSID
Váróterem eszköz. Jó, majd áttérünk az SSID-re. Itt van, hogy melyik hálózatból osszam IP címeket, 10.0.0.8 hálózatból osszam IP címeket, az azt jelenti, hogy neki is abban a hálózatban kell benne lennie. Hát a 10.0.0.0 helyett egyes IP cím lesz a routeré mondjuk, ami ezt nem fogja engedni, hogy én itt per 8-as maszkot állítsak be. Úgyhogy több sebből vérzik ez a feladat. Jó, akkor azt fogom csinálni, hogy a per 24-es hálózat egyszerűen nem engedi ö, per 8-as maszkot lehessen használni, tehát hogy legyen per 24-es akkor. 10.0.0.0 per 24-es hálózat, enable, mármint a DHCP szerver, 100 eszköznek, akarom mondani, 100-as IP címtől maximum 50 eszköznek, és a DNS cím, amit kiosztunk, az legyen a 00 helyett a 8888. Jó, jelentem. Megyek a wireless-re, és akkor beállítom a Wi-Fi részét. Azt mondja, hogy a network name Ali BRT. Hmm. Az is a lehető legjobb védelmet. Igen. Jó, tehát akkor beállítottam a nevét, egy mentést nyomok, átmegyek a security főre, wireless-en belül a wireless security fülre, bocsánat. VPA2 personát kell engedélyezni, nem mondja, hogy melyik titkosítási módszer, úgyhogy maradjon AES, és alibi 2021 a titkos kulcs. Elmentem, laptopra rámegyek, azt mondom, IP configuration, ugye DHCP-vel kap IP címet. Újra kérem a DHCP információkat, mert még a korábbról megkapott IP cím van neki. Nem fog működni, hiszen nem tud csatlakozni a vezeték nélküli hálózathoz. Először be kell állítani a vezeték nélküli hálózatot. SSID Alibi RT, VPA2 PSK Alibi 2021, ez volt a jelszó. AES volt az encryption type. No, most kell neki egy kis idő, mire tud csatlakozni a hálózathoz. Csatlakozott. Nézzük meg, hogy kap-e IP címet. Ugye úgy volt beállítva, hogy a 100-as címtől osztogasson IP címeket, ugye per 24-es hálózatra át kellett állítanom, alapértelmezett átjáró. Ebben az esetben ugye innen ennek a routernek az IP címe, 888 a DNS. Jó. És nézzük meg, hogy tudunk kommunikálni a laptopról a szerver felé. Failed. Failed. No. Azt Ethernet 02, 30-es VLAN. Szerintem jól van beállítva pedig. IP cím 130 per 130 per 26. Default Gateway 129. Ennek 129 per 26-os, 30-as. Szerintem jól van beállítva. Tényleg.
Field. Szerintem pedig jó van beállítva. IP cím jó. Miért van lekapcsolva az internetport? Ilyet ír ki nekem, hogy internetport lekapcsolva. Miért? LAN-port felkapcsolva, internetport lekapcsolva. Hova van ez bekötve? LAN-portba van bekötve, basszus. Internetportba kell bekötni. Én kötöttem be? Na most már fel van kapcsolva, na most már működnie kell. Legyél zöld. Úgy zöld. Elsőre feld, másodikra jónak kéne lenni. Így is van. Jó. Rossz portba. Nem tudom, hogy az alapból úgy volt-e, de hogy ha én kötöttem be, akkor rossz portba kötöttem be. Nem az internet portjába, hanem én kötöttem be, akkor meg rosszul volt megadva a feladatba. Szerintem. Most jó. Fel van kapcsolva az internetport. Jó. Szóval mindenki tud mindennel kommunikálni. Tehát innen tudok a szerverrel. A Wi-Fi eszközt nem nézem meg, mert nem magával a routerrel nem hiszem, hogy fogja engedni a PDU adatkapcsolatot, nem is így van. De visszafelé, ha megy a laptopról a PC felé, és már pedig megy, akkor az jó. Jó a kapcsolat, laptopról a szerver felé megy, úgyhogy szerintem ez így most jól van beállítva. Jó. Ö, Visszamegyünk, és akkor megcsinálom ezt, mit előbb kihagytam. A recepció routerhez kapcsolódó szerver nulla eszköz az irodák hálózatból legyen elérhető 25.0.0.8 IP címen. Ehhez a recepció routeren végezze el a statikusnak megfelelő beállítás, ügyeljen a portok megfelelő belső-külső beállítására. Na, erre még kíváncsi leszek, hogy az alinterfészekkel működik-e. Na nézzük. Azt mondja, hogy enable conf t. Külső portunk az ebben az esetben egyértelműen a serial 000 lesz, tehát rámegyek, azt mondja, interface serial 0/0/0. Hogy is van? Outside. IP not outside. Vagy hogy van? De IP not outside. Jó. Tehát serial 000 az lesz a külső. Azt mondom neki interface gigabit ethernet 0/2, mondom 2.10, IP not inside. Hm. Jó. És akkor egy parancs van, amivel a statikus natot be lehet állítani. IP not inside
Source. Na jó, felejtettem. Puskázok. Legjobb. Talán az egyik legjobb puska. Nem mondom azt, hogy a legjobb. Azt mondja, a Cisco segédlet. FIP not inside, IP not outside. IP not inside source static. Na, ez kellett volna nekem ez a parancs. És egyszerűen nem jutott eszembe. Illetve nem voltam biztos benne, hogy hogyan van pontosan. IP not inside source static. IP not inside source static, jön a belső cím és külső cím. Jó, a belső címünk az a 172.33.100.2, ez a szerver IP címe, és ezt kell elérni ahonnan kell elérni. 25008-as IP címmel. 25008-as IP címmel. Elméletileg ezzel az egy parancsal, illetve még azzal, hogy beállítottuk, hogy melyik a külső, melyik a belső, natolás szempontjából, portok, melyik a külső port, melyik a belső port, működőképes lehet a dolog. Igazából egy külső publikus IP címet rendeltünk hozzá egy belső privát címhez. Statikusan, tehát egy állandó van. Na, ezt most nem nézzük meg, majd a végén megnézzük. A routernek megnézem azért a konfigját, illetve elmentem a jelenlegi konfigját, és utána nézem meg. Sárván, hogy mit csinált. Azt mondja, hogy Serial 000 2102 Pillanat outside, igen. Gigabit 010 Pillanat inside. 100.2-es volt a szerverünké. 100.2-t rendeltük hozzá 25008-hoz. Jó. Szerintem jó. Mentek. Nézzük, mi maradt még ki. Ezt is kihagytam. Ezt is megcsinálom. Szóval az irodák router, gondolom, gépei között DHCP szerver fogja kiosztani az IP címeket 192.168.1.0 címtartományból. Az iroda 2 router. Nincs iroda 2 router, irodák nevezetű router van. Oké. Akkor egy IP címet ad meg, a portnak meg 3, vagy a routernek 3 portja van, ami még nincs beállítva. Értem én, csak fel nem fogom. De most komolyan,
Iroda 2 router Ethernet portja, 3 Ethernet portja van, 3 Ethernet portnak nem tudom ugyanazt az IP címet adni. Tehát több sebből vérzik ez a feladat. Értem, hogy abból a tartományból azt az IP címeket, de mivel 3 portja van, így 3 különböző alapértelmezett átjárónak kéne lennie. Ezt meg nem fogja engedni, hogy ugyanabban a hálózatba osszon címeket. Jó. Hogy lehetne ezt a feladatot helyrehozni? Több értelme lett volna ezt a hálózatot felosztani 3 részre, és itt na jó, hát itt azt fogjuk csinálni, hogy van egy hálózat, van még egy hálózat. Jó, a port is beletart, tehát ez a gigabit port is még beletartozik. Hogy rajzoljam meg, hogy jó legyen. Gondoltam, hogy ez a feladat ilyen hibáska. Szóval, hogy ez lesz egy alhálózat, ez lesz egy másik alhálózat, és ez lesz egy harmadik alhálózat, és akkor 3 DHCP szerverre megoldom, hát nem tudok jobbat találni. Addig is gyakoroljuk, hogy lehet ezt a per 24-es hálózatot 3 részre osztani. Már hogy 3 porton van, de 3 portnak nem tudom, nem adhatom ugyanazt az IP címet. Azt mondja, a belső portnak legyen egy IP címe. Oké, de 3 porton van, basszus. Na, úgyhogy ez már a harmadik seb ennél a feladatnál. Ezt is 3 részre osztom. Jó? Ahhoz megint 4 részre kell osztanom ezt a hülye hálózatot. Az lesz, hogy most ez a kiinduló hálózat, akkor az első hálózatom 192, 168, 1 pont nullás hálózat lesz per 26. Első kiosztható IP cím 192, 168, 1.1. Utolsó kiosztható IP cím ebben az alhálózatban 192, 168, 1 pont 62.
Ez lesz az első alhálózat, amit használni fogok. Második alhálózat, az lesz az 1.64-től első kiosztató IP cím. 65-ös utolsó kiosztató IP cím. 128-nak a fele. Hülye vagyok, 128 minusz 2. 126. Harmadik alhálózat. Hogy jól működjön a dolog, muszáj valamit kitalálni, mert ez a feladat konkrétan el van baltázva, szerintem. 128, 1, 128-as hálózat, per 28-as maszk, első kiosztató IP cím, 129, utolsó kiosztató IP cím, 254. Mentek. Szerintem ezt fogjuk használni. Azt fogom mondani, hogy ez lesz a második hálózat, ami 192, 178, 1, 64 per 26. Ez lesz az első alhálózat, ami a 192-168 1.0-ás hálózat per 26-os maszkkal, és ez lesz a harmadik alhálózat, ami a 190-168-128-as hálózat. Ennek megfelelően 3 DHCP szervert kell létrehozni. És, na, nem tudom, csináltatok-e már ilyet? Ez a DHCP szerver fog itt is osztani, ebbe a hálózatba is, ebbe a hálózatba is, meg ebbe a hálózatba is. Ezt szeretném beállítani. Aztán majd kiderül, hogy sikerül-e. Jó, na nézzük. Tehát, routeren állítunk először dolgokat, mégpedig azt, hogy a Gigabit 01-es interfész adott alhálózat első IP címét kapja, tehát a 192.168 1.65 a routeré, alhálózati maszk, per 26-os maszkról van szó, 192-es lesz. És föl kell kapcsolni a portot. Jó, ezzel megvan a fölfelé dolog. A balra megy a Gigabit 00, annak lesz az IP címe 192.168.1.1, 192-es maszk, a vége, fel kell kapcsolni a portot, tehát így már balra is van, és lefelé pedig Gigabit 02, és kap egy IP címet, 192.168.1, 129-es IP címet kapja, az is per 26-os maszkkal jó. IP címek megvannak. A szerver kapja, tehát ide állítottam be azt, ami az 1.1, akkor a szervernek kell IP cím, szervernek a IP címe. 192, 168, 1.2. Alhálózati maszk 192-re végződik, alapértelmezett átjáró ennek az eszköznek. A routernek az a portja, ami errefelé néz, az az 1.1-es végződésű port, DNS szerver a 8888. Jó, és akkor beállítjuk a DHCP szolgáltatást, ami azt fogja jelenteni, hogy kell nekünk 3 DHCP. Kell 3?
Gondolom azért szedték külön, az volt a logika, hogy itt csak a szerver legyen ebben külön. Ezért inkább csak két DHCP szervert fogok beállítani, egyik erre a hálózatra, a másik arra a hálózatra fog osztani IP címeket. Jó. Első dolog, szerver pool, az oké, alapértelmezett átjáró. Ez lesz a második hálózaté, tehát ez ide fölfelé fog IP címeket osztani. Annak az alapértelmezett átjárója 192, 192, 168, 1.2, routernek az a portja, 8888 a DNS szerver címe, kezdő IP cím 1. Hát 1.1, de hogy is 1.2 hülye vagyok, hát ez a második alhálózat első kiosztató IP címe az 65 volt, a default gateway 65, akkor az IP címek, amiktől osztogathat, az a 66-tól kezdődő, azzal a maszkkal, hát 5.12-t nem osszon ki, hanem mit mond? Mond valamit a feladat, hogy mennyit oszthat ki? Legkisebb kiosztató IP cím. Zárjunk ki 10 címet, akkor itt is ki tudunk. De itt nem már per 26-os árazatnál azért már az ennyi nincsen. Jó, jöjjön a 66-tól, csak rájön mennyit oszthat ki magától, gondolom én. Save, jó. 62 IP címet oszthat ki. Amikor rányomtam a save-re, akkor átállította. Jó, mondjuk osszon ki az első pár címet lefoglaljuk, osszon ki a 70-es címtől annyit, amennyit tud. 58-at. Jó. Okés, és lesz egy, ami lefelé fog szolgáltatni, legyen az a Server Pool 1-es nevű, az fog működni nem hozzáadok egyet, add. Jó, be kellett volna először állítani, utána az adnevet, mindegy. Server Pool 1, az a 192, 168, 1, 128-as hálózat, tehát akkor az alapértelmezett átjáró a 129 lesz, a DNS szerver jó, mondjuk osztunk IP címeket 140-től kezdődően, azt mondom save, jó. Elméletileg ugye működik mind a két DHCP szerver ezen az eszközön, és erre felé kéne osztani IP címeket. Hát próbálhatjuk, de egyelőre valószínű nem fog történni semmi, így is van. Nem kapott IP címet, itt is átállítom DHCP-re. Nem kapott IP címet. DHCP request failed. Ó, régen ilyenkor azt írta, hogy apipa was being used, vagy has been used, és már nem. Ezek szerint nem. Szóval a lényeg az, hogy nem kap IP, tehát hogy itt működik a DHCP szerver, csak nem megy át. Valahogy meg kéne mondani a routernek, hogy engedje át az innen jövő DHCP információkat, és ez megint olyan beállítás, amit fejből nem tudok, úgyhogy ezt most meg kell néznem. Ja. Látom, tehát itt van, amire nekünk szükségünk van, ez a fajta beállítás. Ha a DHCP szerver másik hálózati szegmensen van, akkor a DHCP Discover-t fogadó interfészen meg kell adni a DHCP szerver címét. Tehát ebben az esetben itt ezen az interfészen meg kell adni, hogy honnan kaphatunk IP címet.
És a röhely az, hogy még majdnem ugyanez is. De nézzük meg. Azt mondja, hogy irodák nevezetű routerünknek a Gigabit 02 interfészén vagyunk, és akkor itt azt mondjuk, hogy IP helper address 92.168. A szerver IP címet kell megadni, ami a 101.2. Invalid input detected, hát nem tudok írni, csak ennyi a baj, mert hogy az address az 2D. Most se jó. Na, akkor mit rontottam el? Már megint. Helper kötőjel address. Oh. Oh. Na gyere vissza. Gyere vissza. IP helper kötőjel address. Jó. Megpróbáljuk. Nem tudom, melyiken próbáltam az előbb. Ezen? Átkapcsolom DHCP-re. Nem úgy néz ki, mintha működne. Aha. Kapott a pipás címet az előbb. Nem vagyok benne biztos, hogy mind a két szolgáltatást bekapcsoltam, tehát mind a két DHCP szervert bekapcsoltam. Egy működik, másik működik. Ennek az IP címe 1.2. IP helper address 190.168 1.2. Na jó. Hát akkor még egy kicsit szórakoznom kell itt a beállításokkal, mert valami nem oké. Akkor a DHCP Discover-t fogadó interfészen meg kell adni a szerver IP címét. Hát megadtam, de nem működik. Beállítom itt lefelé is. Ja, persze, mert a gigabit 01. Jó, persze, persze. De attól még... Akkor itt lefelé kell működnie. És működik. Jó. Szóval azt mondtam, ezt állítom be, erre a gigabit 02-re állítottam be, ami lefelé ment. Nyilván lefelé most már működik, hiszen itt beállítottam, hogy segítségként erről az IP címről tudjon IP címeket osztogatni, vagy átengedni ez a port. Nagyon leegyszerűsítem, átengedni, majd maradjunk ennyibe. Tehát itt most már lefelé működik a DHCP szerver. Hát állítom az eszközt, lehet látni, hogy jó tartományból jó IP címeket osztogat. Na, ennek az eszköznek is most már átállítom DHCP-re, jó tartományból jó IP cím, jó információk jönnek. Fölfelé, hogy működjön, talán a jó portra, ha rámegyek, interfész gigabit ethernet 0/1, és ugyanezt az IP helper address az 1.2-es IP cím. Hát ezen a porton is be kell állítani, hogy a DHCP szerver az ez. Engedje át. Segítse át. Nem tudom másképp megfogalmazni. Na és most
ha frissítek IP cím információkat, akkor működnie kéne. De még mindig nem. Fölfelé még mindig nem akar működni. Nézzük meg a DHCP szolgáltatást. Ez működik, ehhez nem nyúlunk hozzá. A másik. Start IP address mér 1.0 az kezdő IP cím, nem 1.0 a kezdő IP cím, hanem 10 mondjuk legyen, mint kezdő IP cím. Alhálózati maszk jó, ezt meg ő kiszámolja, biztos úgy van. De micsoda, ez így nem lesz jó. Tehát a második alhálózatba osztunk címeket. A második alhálózat az az 1.64-es hálózat, az első cím a routeré, ami a 65-ös. Akkor nekünk mondjuk 70-től kéne IP címet osztani. Talán. Az egy picit jobb lenne. 70-től osztunk IP címet. Na nézzük meg újra. Na végre! 72-es IP cím. Jó, most már működik. Jó, hát hogyha az ember odafigyel és jól állítja be, ez is kapott megfelelő értékeket, ez pedig szintén kapott megfelelő értékeket. Jó. Na, ha mindent jól állít be az ember, akkor működnek a dolgok. Egyébként meg nem annyira. Na most, hálózaton belül ugye kell tudni kommunikálni. Azt kell. Másik hálózatba, hát nem akarom bizonygatni, de hát a DHCP szervertől kap IP címet, akkor tud a DHCP szerverrel kommunikálni. Én ezt feltételezem. Itt is ugyanez van, hogy a DHCP szervertől kap IP címet, akkor tudnak egymással kommunikálni. Mondjuk megnézzük a két távoli PC-t. Elsőre failed, másodikra successful, tehát az a kommunikáció is működik. Akkor elméletileg ezt is jól beállítottam. Kicsit több sebből vérző feladat volt ez, de már úgy ja. Akkor hostokon be van kapcsolva a DHCP szolgáltatás, VLAN beállítottuk, laptop, ezt beállítottuk, 9-es feladat maradt csak ki, a routereken állítsuk be a megfelelő statikus forgalomirányítási szabályokat. Figyeljen arra, hogy az irodák gépei elérhessék a recepció eszközt a 25008 IP címen. Jó, hát statikus forgalomirányításnál a közvetlenül, pontosabban rossz fogalmazom, nem közvetlenül csatlakozó hálózatokat kell megadni, statikusan, azaz fixen beállítva, kézzel. Na nézzük ezt az irodák router esetében, mit kell csinálni. Az irodák routerhez közvetlenül csatlakozik ez a hálózat, ez a hálózat, ez a hálózat, meg ez a hálózat. Ami nem közvetlenül csatlakozik hozzá, hát az összes többi. Ami itt befelé vannak. Statikus útvonalat többféleképpen meg lehet adni, lehet itt kattingatással, ilyenkor az kell, hogy a hálózati cím, hálózati maszk következő ugrás címe. Ami ebben az esetben ugye azt jelenti, hogy ezeket a hálózatokat, amik távoli hálózatok, melyik következő routeren keresztül tudom elérni, ahonnál a routernél is a beállítandó router felé lévő port IP címet kell megadni. Illetve be lehet állítani kézzel is úgy, hogyha nem ugrási, tehát nem a következő ugrás címét adjuk meg, hanem azt adjuk meg, hogy melyik porton keresztül, de azt parancsorból lehet. Én most maradnék ennél a sima
kattingatós beállításnál. Tehát azt mondom neki, hogy van egy olyan hálózat, hogy 172.33.100.64, ami a maszkja 255, 255, 255, 192, ami ennek a portnak a címén keresztül érhető el, ami a 20 pont. De bolond vagyok, elfelejtettem. 1.0.2. Ezt leellenőrzöm, hogy ennek ez az IP címe. Serial 000 20.1.0.2. Igen. Jó, tehát van egy ilyenünk. Következő hálózat az a most föntről lefelé, tehát itt beállítottam ezt a hálózatot, ez a másik hálózat, ez a 100.0-ás hálózat. Maszki jó, ugyanezen az ugrási címen keresztül érjük el, potty. Következő hálózat, az a harmadik hálózat, ami a 128. 128-as, maszkja jó, ugyanezen a címen keresztül érjük el. Oké, ez is megvan. Megvan a 3 távoli cím, és akkor még az van, hogy meg kéne adni, hogy ezt a 25 008 IP cím azt merre felé tudjuk elérni, hát és én ezt nem akarom túlragozni, azt mondom neki, hogy a 25 00 nullás hálózatot, vagy beállítok egy statikus alapértelmezett útvonalat, ami azt jelenti, hogy minden hálózat, amit nem ismerek, az mind a 20.1.0.2-nél keresztül érhető el. Az is egy jó megoldás, hogy beállítom, hogy a 25.000 hálózatot mondjuk egy per 24-es maszkkal, az szintén ugyanezen keresztül érem el. Legyen a statikus alapértelmezett útvonal, akkor azt jelenti, hogy a 000-ás hálózatot, 000-ás maszk, ami ugye minden más hálózatot jelent, ezen az ugrási címen érem el. Mondjuk akkor csak elég lett volna a statikus alapértelmezett útvonalat megadni, mindegy. Mindegy. Jó, hozzáadtam, kész. Másik routeren is kell statikus útvonalat beállítani. Ott ugye, ami távoli hálózat ehhez a routerhez képest, nem közvetlenül csatlakozó hálózat ehhez a routerhez. Ezek, amik itt vannak a jobb oldalon, nem közvetlenül csatlakozik hozzá. Ez, ami a két router között van, közvetlenül csatlakozik hozzá. Hát marad az a 3, ami nem közvetlenül csatlakozik hozzá, tehát a 192 168.1.0-ás hálózat, aminek 192.192.192-es a maszkja. Következő ugrási cím, ha ezt a routert nézem, akkor ugye az irodák nevezetű routernek a Serial 00 portján lévő IP cím, ami a 20 101. Egyszer a másik cím, a 64-es cím, maszk. Ugyanazon keresztül érem el, és a 128-as hálózat, amit szintén ugyanezen a maszkon, ugyanezen a porton keresztül, vagy ugyanezen az ugrási címen keresztül érem el. Port esetében a portszámot adok meg, vagy a portot adnék meg, akkor úgy kéne, hogy melyik hálózatot akarom elérni, hálózat cím, maszk, és a saját routerem portja, hogy melyik porton keresztül. Tehát ebben az esetben a Serial 000 kéne megadni. De mondom, ez csak parancsorból működő dolog. Most, ha ez jól működik, akkor most már a bal oldalon lévő hálózatokból tudok kommunikálni a jobb oldalon lévő hálózatokkal. Tehát PC 0-ról, mondjuk PC 6-tal elsőre nem fog sikerülni. Másodikra már sikerült a kommunikáció. Tehát erről az oldalról tudok kommunikálni arra az oldalra. Jó,
mit kell tudnom elérni? Innen el kell tudnom érni a szerver nullának a megadott címen. Jó, hát ez a statikus alapértelmezett útvonalnak köszönhető, de mondom, be lehetett volna állítani csak azt az egy statikus alapértelmezett útvonalat, mert akkor tök fölösleges a többi útvonal megadása. Mindegy. Nézzük, mondjuk ezt a szerver dolgot akarom elérni. Megint azt csinálom, mint egy másik feladatnál csináltam, hogy átállítottam Jaj, Isten. Átállítottam a szerver által megjelenített weboldal kinézetét, de na itt van Services-nál. Ez egy HTTP szolgáltatás lesz, a weboldal fő oldala, ugye az index HTML, ezt fogom szerkeszteni, és akkor ide beírom egy elég nagy betűmérettel egyes szintű címsorba, hogy AV 2021 alsó vonal 2 szóköz picit hibás feladat sor. No, tehát ezt kéne majd látnom nekem, ha ezt a szervert kívülről el tudom érni másik IP címmel. Nézzük meg, hogy megy a kommunikáció mondjuk a PC5 és a szerver között. Megy a kommunikáció. Akkor most PC5-nél azt mondom, hogy webböngésző. Kérlek, indíts egy webböngészőt, hogy a 25.008-as IP címmel el tudom érni a szervert. Tehát erről a gépről nézem a szerveren lévő weboldalt, ami, mint látszik, beleírtam ott a szervernél a weboldalba, tényleg azt jeleníti meg, úgyhogy el tudom érni kívülről egy másik IP címmel, mint ami valójában az eszköz IP címe, hiszen az eszköznek az IP címe, ha megnézzük, az nem a 25.8, hanem a 172.33.100.2. De mivel a routeren beállítottam, hogy ezt az eszközt kívülről lehessen elérni a 25.008-as IP címen, ezért elérhető. Ez volt az a parancs, ez az IP-NAT inside source. Valahol ott följön volt. Mondjuk itt a beállításoknál itt van. Tehát, hogy a belső hálózatban ezzel az IP címmel rendelkező gépet érjük el a külső hálózat felől ezzel az IP címmel. Ehhez ugyan be kellett még azt állítani, hogy a routernek melyik portja a külső port, ugye a Serial 000 az a külső port, belső port meg mondjuk ebben az esetben a gigabit 02.10 volt. Inside, IP not outside. Jó? Szerintem kész van ez a feladat. Picit javítva a feladaton. Mondjuk így egy picit megbonyolítottam a dolgot, de. Ja. Volt alinterfész beállítás, meg VLAN létrehozás, ami egyébként nincs. Ugye két oldal alhálózatai között az a különbség, hogy a bal oldalon is alhálózatokról van szó, csak ott mindegyik alhálózat egy külön fizikai interfészre van rákötve, itt pedig egy fizikai interfész van, a gigabit 02-es a jobb oldalon, amit logikailag több részre bontottunk föl, szabinterfészre. És ehhez hoztunk létre VLAN-okat, a VLAN-okat elneveztük, és hozzárendeltük a switchnek a megfelelő portjaihoz a megfelelő VLAN-okat. Beállítottuk az IP címeket, és láss csodát, minden működik. Jó, köszönöm.